Nem ismer, nem tudom a nevét, de azt tudom, hogy ő egyszer is akarta nekem adni, de nekem... Akkor kérd már nettél, kérd már nettél. No, persze Volkan. Jó játszik. Kicsit csal, de jó játszik. Ismerem. Kicsit. Ja, jó, még nézem egy kört, Domi? utána. Tegnap rájöttem, egy csomó gyerek kiket bannonnak, bazd meg, véháztak a nyomorékok. Ez meg aim hozzák, bazd meg. Nem láttad még? Hülye gyerek. De nem látosan nyomják. Mi a... Na jó van. Hát itt fullon Tudsz írni lenézik ezt őket. Skype nevet? Hát nézzél engem Danger, én is úgy tolom. Aha. Aimmal meg Az véházol. még jobban. Az is, a Maister is. Esküszöm. Izé i71-ig rohadtul. Nem igaz. Jó, hát Róka nem vagy ma egyedül. Azt hiszem. Cheater geci. Na igen, hát ilyenkor aimodik a kám. Te lol. Na jó, az szép volt nagyon. Csaló Nem geci. láttam át, csak írja, adja Skype nevet. Ennyi a téged, figuré, de lol. Hallod? Csibelót meg Ismerem a 80 gyereket. néztem, de Csibelő mondta, no, vagy ismeri. Jó, ezt lehet tenni kifele. Köszi. Jaj, imozok gyerek. Lelőtt ott. Lelőtt. Keppellek is nem áll. Lelőtt. Majd úgyis azt fog kiderülni, amikor majd már kicsit régebb óta ismerlek is át. Meg a faszád. Apádnak a faszája. Mögött egy. Nehéz volt. Mondja már, hogy fölvettünk. Hogy csalsz. Belapszok töltőre. Én most akarok kikikálni. No, meg nekik a izőn. Fölöttük azt a köcsögőszét, hogy csal a gyerek. Jó van. Elküldve. Én is mondtam. Ciao srácok! Szia. Ájmozik mindenki Ismered a i71-ig. szabályokat összerom, ugye? Nem ismeri. Mondom, hogy cheater gecik. Érden és külön. Mi a cheater gecik? Tudod, olyan alul kussol. Cheater buzi. De nem áll. Cheater anyádat. Ugassuk már be, hogy cheater jó kurva anyátokat. Azt elkaptál. Én megmaram. Köszönöm. Cheater jó kurva anyátokat. anyátokat! Na. Béres. Béres. Ennek a házik, ő már elban baszott a Cheater gépet. gecik.